Frissítettem az önéletrajzomat és a motivációs levemet. I updated my CV and my cover letter. Találtam egy álláshirdetést, ami nagyon érdekelt. I found a job advertisement that really interested me. Úgy döntöttem, hogy beadom a jelentkezésemet. I decided to submit my application. Néhány nap múlva meghívást kaptam egy állásinterjúra. A few days later I was invited to a job interview. Megérkeztem a cég irodájába, hogy részt vegyek az interjún. I arrived at the company's office to attend the interview. Behívtak az interjúszobába, ahol az interjúztató üdvözölt. I was called into the interview room, where the interviewer greeted me. Kérem, meséljen egy kicsit a tanulmányairól. Please tell me a bit about your studies. Középiskolában érettségiztem, és elvégeztem egy recepciós tanfolyamat. I graduated from high school and completed a receptionist course. Kérem, beszéljen a munkatapasztalatairól. Please tell me about your work experience. 2 évig dolgoztam recepciósként egy szállodában. I worked as a receptionist in a hotel for 2 years. Miért szeretne nálunk recepciósként dolgozni? Why would you like to work here as a receptionist? Mert tetszik a cég jó hírneve, és szeretek emberekkel dolgozni. Because I like the company's good reputation, and I enjoy working with people. Hogyan képzeli el a szakmai pályafutását 5 év múlva? How do you imagine your professional career in 5 years? 5 év múlva szeretnék stabil szakmai háttérrel rendelkezni, több felelősséget vállalni, és folyamatosan fejlődni a szakmámban. In 5 years, I hope to have a solid professional background, take on more responsibility, and continue growing in my profession. Mi az ön bérigénye erre a pozícióra? What is your salary expectation for this position? A tapasztalataim alapján évi 29 000 eurót szeretnék, de rugalmas vagyok. Based on my experience, I would like 29,000 euros per year, but I am flexible. Van esetleg kérdése a pozícióval kapcsolatban? Do you have any questions about the position? Igen, szeretném tudni, hány nap szabadság jár évente, és milyen juttatások vannak. Yes, I would like to know how many holiday days there are per year, and what benefits are included. Évente 25 nap szabadság jár, és a juttatások közé tartozik az étkezési hozzájárulás. You get 25 days of holiday per year, and the benefits include a meal allowance. Milyen jellegű munkaidőbeosztásra számíthatok ebben a pozícióban?
What kind of work schedule can I expect in this position? Ebben a pozícióban heti 5 napos munkarend van, váltott műszakokkal, beleértve néha a hétvégéket is. In this position we have a 5-day work week with rotating shifts, occasionally including weekends. Köszönöm az információt, van lehetőség túlórára is? Thank you for the information. Is there an opportunity for overtime as well? Igen, alkalmanként előfordulhat túlóra, de ez mindig előre egyeztetve történik. Yes, there may occasionally be overtime, but it is always arranged in advance. Megkérdezhetem, mikor várható döntés a kiválasztásról? May I ask when a decision regarding the selection is expected? A jövő hét végére meghozzuk a döntést, és értesítjük az összes jelentkezőt. We will make the decision by the end of next week and inform all the applicants. Köszönöm a lehetőséget, várom a visszajelzését. Thank you for the opportunity. I look forward to your feedback. Ha szeretnél a videót más szókincs témában, írd meg kommentben és iratkozz fel a csatornára. A tartalom más nyelveken is elérhető, a csatornák linkjeit megtalálod a leírásban.